Köszöntök mindenkit, mindenkit idézőjelben. Ez egy nem jó videó lesz. Ez egy nagyon rossz videó lesz. Ez csúnya videó lesz. És hogy miért? Mert van egy két nevű emberünk, egy Kristóf meg egy László. Ezt tegyük így össze, Kristóf László. Na igen, szóval ez az ember, ez ugye egy normális, szokványos embernek tűnik még, csak ugye van egy másik emberünk, aki egy Szabó és egy Zsófi. És van egy Kristóf László, aki baszna Szabó Zsófit. Már bocsánat, hogy a kifejezés. Igen, lényeg, őrült embere van szerelmesedve Szabó Zsófival, Kristóf László, YouTube-on ugye ismertek csatornája a Liszló Channel, ami egy kurva kínos. Nem a csatorna, hanem a Szabó Zsófi szerelme. Ugye az, amit érez iránta, ami beteges, már bocsánat, igen. Nem tudom már hány éve megy ez, szóval nem vagyok túl nagy követője ennek a faszinak, de tényleg szóval, szép szóval mondom, hogy a palinak, de én tényleg nem tudom. De így az utóbbi egy-két hónapban, amióta fölnézek Instára, meglátom a sztori, az esetek 80%-ában csak annyi van, hogy szeretlek Szabó Zsófi. Szopjál-e? Mármint nem úgy, Jó, hát nyilván ezt nem írja ki, de szerintem lassan ennek az ideje is eljön. Ja, nem. Nem tudom ki, hogy van vele. Ez sok. Ez nem sok. Ez kurva sok. Nem értem, hogy a Lacinak mi olyan nagy öröme van abban, hogy szerelmes egy-két, nem tudom hány gyereke van egyébként, egy anyukába. Akinek volt ma az élete során egy olyan 2 palia, nem tudom mennyi őszintén. Akkor belegondolunk egyébként is. A Kristóf Laci az egy autista, beteg ember, 20 nem tudom hány éves van, 1999-ben született a kószanak. A Szabó Zsófi az egy normális, családos ember, családos, ugye, most nem térek ki, és valami 30 éves. Van olyan, aki ezt össze tud rárakni? Van olyan, aki ebből tud egy párost alkotni? Szerintem senki sem. Max a nagy Liszló fanatikonok, de tényleg. Ez összeállíthatatlan páros, szóval ezt nem lehet összerakni. Szóval ő belőlük soha nem lesz. Már bocsánat, ha mégis akkor kövezzetek meg. De hát nem leszek megkövezve, mivel de kurvára kevés esély van egyébként, hogy összejöjjön. Sőt, az a kurvára kevés esély az egyenlő a nullával. Szóval, igen. És az a baj, hogy Laci ebbe a szerelembe hisz, de a Szabó Zsófi le se szórja őt. Szóval magasról le tudná tolni a Kristóf Lacit, mert kurvára nem érdekli. Szóval belegondoltok, majd mindjárt rakok ki néhány képet, hogy miket írta a Kristóf Laci a Szabó Zsófinak. Egy like, egy szívet se kapott. Legrosszabb esetben kaphatott, csak szerintem egybe biztosan van, de boszki, nem. Egyet se kapott. Egyetlen egyet se. Szóval Laci nagyon beleéri magát ebbe. Csak az a baj, hogy az meg ez cringe. Szóval ennek nincs értelme egyébként már, bocs. A másik pedig az, hogy én ebben nem tudom, ez nyilván nem baj, szóval ez is ez a Szabó izélyes tart. Ugye a szülinapjára fölközlentette a Lisztról egy videóval. Jó, nyilván én ezt nem fogom leizélni ezzel a Lisztrót, mert ez egy normális dolog, hogy így felköszönt egy embert születésnapjára, valóban. Ez egy szép gesztus. Gratulálok, remélem, hogy ebből felvidámultál, vagy hogy mondjam, a kettő szó, nem mindegy. Szóval, de utána folytatódik megint az, hogy de szépek a csöcseim. Fú, de ez sok. Szóval, amit csinál a Laci, az. Több haveromnak is szerelmet vallott egyébként. Nem neki nyilván, hanem a Szabónál, vagy Szabó Zsófinak. Nem tudom, hogy vele, de nagyon sajnálom a Szabó Zsófit.
De örülök neki annak, hogy nem látja ezeket a kommenteket, mert szerintem más stroke-ot kapna, ha megnézni ezeket, de tényleg, szóval durva, durva. Ó, bele volt. Ez nagyon durva. Nem tudom, hogy a Laci ezt hogy viseli el, de nem értem. 2019 óta nézem a csávót, 5 év alatt, hogy nem mondta meg ezt? Hogy nem tudta. Ezt nem értem. Szóval lehet, hogy neki van valamilyen nagy szintje, de nem tudom, hogy nem tudja megunni. Egyébként most ez nem egy coming out, én ugye a vasutat idézőjelben. Szóval az én is szimpább dolgokat, de ennyire bazd meg, hogy kitegyen mondjuk a szobám falára a Szabó Zsófis képet, hogy utána oda verjem ki a rezet, nem. Nem. Azért nem tudom, hogy ez sok. Én azért ennyire nem. És én értem, megkörözeti, értem, hogy autista. Én ismerek egy jó pár autista embert, de nem ennyire. Szóval, meg ismerek egy olyan embert, ugye tudjátok, ott van a PR Milánka, vagy a Pocsiverk Szanati. Ő is ugye, szerintem sokat tudják, hogy ugye autista, mert most sajnálom, most egy ilyen kis spoiler volt a Milántól, de tényleg. És ha belegondolunk, srácok, a Milán nem rajong ennyire, mondjuk a közlekedésért. Komolyan. Én nem tudom, szóval én soha nem láttam nagyon a Milánról éneket. Láttam egy-két képet, de most nem a Milánról van szó. Na de nem a lényeg. Laci, az sok. Meg állítólag van olyan komment, amiben azt mondta, hogy jó lenne találkozni Félegyházán. Szerintem nem kell tagadnom, hogy Félegyházi a csávó, a Szabó Zsófi, meg nem tudom hány ezer kilométerre lakik tőle, vagy 100, vagy nem tudom, vagy Pesti, onnan tudjam. Egyébként, és aztán itt akar ilyen találkozót szervezni vele, azt gondolj bele, mi sülne belőle, ő még ha mikor viharos időjárás is lenne, ha földrengés lenne, és akkor is ott állna, hogy csak ott legyen a Szabó Zsófi. Szóval bármit megtenne érte. De miért? Mit érsz el ebbe? Úgyse fog veled összejönni. Nem. 10, 20, 30 év múlva se. Ha még elvesztek temetve koposóba, akkor se fog összejönni veled. De nyilván egy temetőbe leszek eltemetve. Attól függ. Szóval ez bejáráno. Minden az. Szóval, de a másik, hogy egyszer ráíztam a Kristófra Szilva pont ezzel kapcsolatban, hogy ez kurva kínos, aztán jött a válasz, a csodaszív válasz, hogy köpjem ki a fogamzásgátlómat. Nem tudtam, hogy most nevessek, vagy verjem magamat fejbe. Bár egyébként sem választottam, mert tudtam, hogy egy fülye, szóval egyébként el is tudtam. Milyen fogamzásgátló? Ez nem éreztem egyébként, nekem minek fogamzásgátló? Szerintem a hangomon sem hallaszódik meg, hogy én nőnemű lennék. Inkább adnám fogamzásgátlót a Szabó Zsófinak, ha lenne valamilyen eset, bár mondom én, ez 0%. A lényeg, úgy mondta, hogy egyébként nyilvánvalóan a fogamzásgátlót azért, amely nélkezet nélkül író. Szerintem az embert nem kell ítélni azért, mert ékezet nélkül ír. Örülj annak, hogy nem arabul írtam neked. Egyébként. Azt szerintem teljesen mindegy, hogy hívok neked, mert azt is le tudnád fordítani egyből. Bárki nem. Szóval én most nagyon külsőbb hangvételem volt előbb, igen, elnézést. De ez sok. Szerintem nagyon sok embernek most már terület a hócipője, meg a fasza, vagy amit a Laci csinál. És egyébként csak mi így a Atisszal, meg sok emberrel basszuk fel, de ez nem lehet szó nélkül. Emellett nem lehet szó nélkül elmenni. Szóval tényleg, sajnálom, hogy ez most tőlem került ilyen rendvideó, de ez több a soknál, amit csinál a Laci. Majd egyébként betűzök ide nagyon, hát azért kevés képet, de ami benne van a képen tartalmaz kurva sok.
Szóval be fogok küldeni, nem küldeni, na, beteszek ide a videóra jó pár képet, hogy lássátok, miféle kommentekkel szimbolizálja az, hogy ő nagyon oda van a Szabó Zsófiért, ki tud ráverni. És én akkor most így itt szeretném mindenkit elköszönni. A Lacinak meg üzenem, ma nézi, hogy ez kínos. És én is most kínos voltam. Nem ezt csináltam ezt a videót. Várom sok szeretettel a szerint videót rólam. Nagyon sok szeretettel várom. Hogy megtudjuk, hogy ez a mekkora egy büdösövő letkes fasz, hogy milyen köcsög, mert bántja a Liszlót, mert ő szerelmes, meg ilyenek. Hú, de nagyon várom már. Hú, már fel is izgultam, mert nagyon várom a rendvideót egyébként most is. Azt hittem, hogy akkor is csinálni fogsz, amikor már ugye hozták a térjemet. Szóval igen, köszönöm szépen, ha csinálsz egy rendvideót. Mert mindenkinek az elmondott, hogy egy tahó köcsög paraszt vagyok, ő. Meg erre, hogy mindenki meg fogja tudni. Nuga, haverjaim is. Na jó, most már tényleg nem akarom túlzásba vinni, nem olyan, mint a Kristóf Laci. Köszönöm a figyelmet. Elég elgondolkodtató videó ez, mindenkinek további szép napot. Oda karásonyt előre, ha nem lenne új videó.